látom, mindenkinek szintén ezt az előadást, amit is fogtál, még szeretettel a kollégákat, akik már szintén várják, és mindenki, aki eljött, és a magyar kultúra napja alkalmából ezt az előadást nem fogja nézni. Ismerőse valakinek, Lázár Ervinnek. Jó, mondok egy-két nevet, kíváncsi, hogy ki az, aki rájön, hogy melyik művéből való kezdett a neve. Luther Siegfried, dön-dön-dön. Hangosan? Kérdezzetek el a színjátszó társadalmat, ezt a népszerű gyerekkertőt próbált egy kicsit ide varázsolni nekünk a színpadra, amit látjátok. És már aki látta két évvel ezelőtt, egy jelenetet elő is adtam belőle, és most ezt próbálják, hogy hátha visszavarázsolnak minket abban az időben, tehát egy részletet fogunk látni ebből a műsor, és mondanám, hogy ki azok a bátor ügyesek, akik ezt a jelenetet el tudják nekünk játszani. A szereplőket meg fogjátok látni, Vitka Magda, a szomorkodók megmentője, nagy fogyor lesz. Rukner Siegfried, az öreg, cirkuszionosztán, temesfői tetszás, Nagy Zoán, a légkedő fegérka, Kalánok Emília, Baska Matis, a szereburgi macskaforma figura, Mille Magdaléna, Jószerapén a két csodaló, Varda Noémi Eszter, Dömbödöm, aki nem akar beszélni, Monos Bence, és Szörnyekeri Lajos, a legjobb szívű Behemoth és Mikkelna. Történet a négyszőben kerekedve játszani. És a jelenet címe Fájos kompulosztán. Aki ezt a díszletet elé ide varázsolta elé, ő Laci bácsi, Péter Laci bácsi, őt mindenki ismeri. És aki gyerekeknek betanította ezt a jelenetet, az pedig Maljel Zsuzsa néni. És én láttam már, hogy kiszkolnak azok, akiket előkodják, aki a diákok a színpadon, azzal tudjuk őket segíteni, hogy Zsuzsa vagyunk, és nagyon ügyesen koncentrálok, mind a nekünk előtt. Jó, élőlényének, csoda bűnnek, csoda szívnek, csoda
Yeah.
sem számítottja. Azért mostom tehát, hogy közöttem az ember, hogy 200 fokkerét, 2400 fokrémet. Ez az a mostan fogát, ami ellen volt. Pultolja a mulaszt. Me?